Emlékeztek a polárszűrős videómra? De mielőtt elkezdődne a videó... Bejelentés. Szóval... Itt a polárszűrő. Na most pont az van, hogy iszonyatosan beég az ajtó. Sziasztok! Oh my god! Jött egy iszonyatosan nagy csomag. Fel fogjuk vágni ezt egy dobozt. Próbálunk erőszakolni. Végigvágjuk. Oké. Oldalasan ki is tudtuk nyitni. Mondom, mi található a dobozban. Iszonyatosan sok ilyen. Rock bag. Nagyon stílusos electric guitar bag. Basic line. Strong, water resistant rock text. Exterior. 5mm padding, soft, strong interior lining. Így néz ki, nem láttatok még gitártokot, puha gitártok. Igazából arra jó, hogy nem kemény tok, tehát ajánlom dobálni, de arra tökéletes, hogy gyorsan a hátadon elvidd valahova erőszakolni. Ahova szeretnéd. Heavy hot picks. Strong színű pengettyűk. Heavy hot picks. Erőszakolni. Színű pengettyűk. Sokféle színben, sokféle alakban. Igazából fehér és heavy, tehát gyakorlatilag egyféle szín és egyféle alak, de tök mindegy. Ilyet köszönjük szépen. Van, mit hozott? Egy ilyen iszonyatosan nagy zsákba. Nem tudom miért ekkora ez a zsák. És műanyag gyárat. Erőszakolni. Yeah! Ez egy basic line. Strong water resistant rock text. Exterior. 5mm padding, soft gitárt. Most akkor mindenki boldog. Seven! Számla. Jó fejek voltak ők is. Mostanában tök sok jó fej boltossal találkozom. Erőszakolni. És így... Na és bontsuk is ki a tokocskát, és van benne egy fólia darab. Cello Select, igazából ezért vettem meg, a többit azt ki lehet hajintani. Kivesszük szépen a tokból. És így néz ki a hangszer. És ez, aminek a hangjától gyakorlatilag megőrülök. Szóval így néz ki a hangszer, ez egy 7 húros Schecter Omen 7, vagy Rector, Schecter, hívd aminek akarod. Diamond szedőfejekkel, nagyon király. És hát mielőtt én ehhez bárhogy is hozzá nyúlok, ezt erőszakolni. Ezt muszáj felraknom, mert olvastam is, hogy ami rajta van, az elég kaki. Nem lesz szükségünk semmire, csak egy gitárra, egy jackdugóra, na és persze tanuljunk meg Alexa a Gentle Starter Kitre.